Apám Szannezerben volt hajógyári munkás. Ő 1 év alatt keresett annyi pénzt, mint én most 1 nap alatt. Szóval szarul. Mi ebben a siker? Valójában szégyellem magam ezért. Csillogás. Ez értéktelen, hamis csillogás. Az önről készült fotók elképesztően népszerűek. Tengernyi megosztás, követő, like. Önnek nagyobb híre van, mint Michelangelo Dávid szobrának, vagy Rodin gondolkodójának. Ön művész? Nem. Ez csupán üres önáltatás. A magamutogatási vágyamat könnyű pénzkereseti lehetőséggel élem ki. Ez prostitúció. Könnyebb ledobni a ruhát, mint például hosszú kitartó gyakorlással egy komoly zenei hangszer mesterévé válni. Mi az emberek primitív szexuális vágyainak hazug kiszolgálói vagyunk. A mi fajtánk a világgal azt próbálja elhitetni, hogy ez művészet. Ön a nők körében roppant sikeres. A magán, a szerelmi élete hogyan viseli ezt? Hát sehogy. Értelmes partner nem tud azzal azonosulni, hogy a seggemet mutogatom emberek 100 000-einek, miközben annak a hálószobában lenne a helye 4 szem közt. Nem tud a szüleinek, barátainak bemutatni, mert ha a fotót mutat rólam, akkor kilóg valamelyik intim testrészem. Ki vágyik ilyen férfire? Marad a magány, a kiégettség és a felszínes kapcsolatok. Nagyon nagy árat fizettem a sikerért. Ráadásul pályám kezdetén a torzlelkű, szexuálisan aberált fotósok ágyaiba be kellett feküdnöm a nagybetűs siker érdekében. Ez már kitörhetetlen, olyan, mint a skarlát betű. A képeivel, a fiataloknak ön jó példát mutat? Nem. Nem. Félrevezetjük, megzavarjuk és külsőséges hazugságokra bíztatjuk őket. Azt hiszik, hogy az menő, hogy kiteszik a mellüket és pózolgatnak akciós tengerparti nyaralásokon plázapózban. Eljátsszák, hogy ők fotomodellek és sztárok. Mindezt a lájkokért, a követésekért. Valaki ezért öngyilkos is lesz. A rajongóinak mit üzen?